Gyorsabban, egyik ötök, egy ember legalább menjen föl a leírásra. Maradjál, hogyha többiek elmennek. Hagyjál. Gabinak mondtam, hogy ott a hárnyom vegye föl azt, mert ez csúszik egy kicsit ám. Főleg, ha gyorsan meg akarsz indulni, akkor csúszik. De vizes volt, mert abba edződtem. Figyelj hátra, Szabi! Kérre a Szabina! Valamelyik ötök hátra is figyelj! Dur! Úgy van! Jó volt! Embert tesszük föl visszafele! Embert! Érezd meg az emberet! Figyelj, tedd föl az embert! Lökés vagy, Pori! Havak vagy? Add vissza! Hát basszám visszaadni. Nem visszaadtam. Úgy van, és a kettő! Így van! Igen! Szép! Ej, van!